A zene hatása a transzcendens festészetre. Gödi Vas István útja az 1956-os forradalom leverésétől és az Aszódi Javítóintézettől a transzcendens festészetig. Traupert Molnár Ildikó vagyok, az Európai Értékcsatorna szerkesztő műsorvezetője. Páratlan lehetőség nyílt számomra azzal, hogy Gödi Vas István életútját, munkásságát több oldalról is bemutathatom. Bátran kijelenthetem, hogy ő maga a festészetben egyedülálló utat járt be. Fiatalkori fuvorszenekari élményeiből kiindulva a klasszikus zene ihlette festményekig jutott el, ahol a hangok helyett színekben csendülnek fel a dallamok, a kép belső szellemi szférájában, a transzcendens mögöttes létben, a kép metafizikai terében. 2024. szeptember 19-én jártunk az Aszódi Javítóintézetben. A festőművész az intézetben élt 1957. áprilisától 1960. júliusáig, minthogy egyike volt azoknak az 1956-os eseményekben résztvevő fiataloknak, akik ide kerültek a forradalom leverése után. Egyre ritkább, hogy jóval több, mint egy évszázad elteltével is töretlenül működjön, és időtálló értéket képviseljen egy nevelési intézmény Európa országaiban, így Magyarországon is. Üdítő kivételnek számít az Aszódi Javítóintézet, amely most ünnepelte fennállásának 140. évfordulóját. Az ünnepséget az intézet rendkívül lelkes fiúkórusának kiváló népzenei előadása indította. Majd Puskás Péter igazgató úr nyitotta meg, és a végén koronázta meg az eseményt egy hatalmas dobostorta felvágásával. Az intézetet dr. Paul R. Tivadar igazságügyminiszter 1884-ben alapította azzal a szándékkal, hogy a fejlettebb nyugati országok példáját követve, de figyelemmel a magyar adottságokra is, a családias jellegű nevelés lehetőségét teremtsék meg fiatalkorú bűnelkövetők számára. Az eseményen pódiumra lépett előadók a prezentációikat a több éven át, esetenként évtizedeken át végzett kutatómunkájuk eredményeire alapozták, amiket az Aszódi Javítóintézetben is folytattak. A szeretvenevelés örökzöld kérdéskör. A módszereket mi sem jelzi jobban, mint hogy az előadások többek között arról is szóltak, hogy mennyire hatékony a vallást, a sportversenyeket, a társasjátékokat, és nem utolsó sorban, mint ahogy majd mindjárt a következő beszélgetés is bizonyítja, a festést, a hangszeres tanulást és a gyakorlást intenzíven alkalmazni a megtévedt fiatalkorúak mindennapos nevelésében. Gödi Vas Istvánt rendszeresen hívják meg ide az ünnepi eseményekre, és most sem történt másképp. A most is Felsőgödön élő és alkotó festő 1941-ben született. Kapcsolatom a festőművésszel régebbi keletű, bár pont egy generációs különbség van közöttünk, ő a szüleim generációjához tartozik, de mivel mindketten Felsőgödre születtünk, régóta tudunk egymásról, így tegeződünk. István bátyám, mondanál pár szót az akkori Aszódi intézeti életről? Hát szívesen. Azokban az években 1,56-os gyerek kolónia élt itt az intézetben. Ezek a fiatal fiúk nem köztörvényes bűnelkövetők voltak, hanem kiegyensúlyozott, normális családi életből kerültek ide a forradalmi eseményekben való részvételük miatt. Ezzel megváltozott az intézet addigi légköre. Nevelőink, tanáraink nagyon szerettek minket, és mi is őket viszont. Nyugalom, biztonság vett körül minket, szemben azzal a nyomasztó, fortélyos félelemmel terhelt időszakkal, ami a forradalom leverése után uralkodott az országban. Az Aszódi Petőfi Sándor Múzeumban található 56-os sorozatom képei, köztük a vér és krumplileves, vagy a magyar Golgota jól érzékeltetik ezt az állapotot. Milyen volt a te életed az intézetben? Gondolom valamiféle képzés, oktatás is része volt a mindennapoknak, ugye? Hát igen, oda még rabszállítóval vittek minket a börtönőrök. 4-5 másik fiúval együtt. De már az első perctől kezdve szembetűnő volt a különbség a börtönök hangulatához képest. Pár hónap eltelt,
de mire szeptemberben elkezdődött az iskola, már megszoktam az intézet sokkal barátságosabb légkörét. Aki elvégezte az általános iskolát, az a maga által kiválasztott szakmát tanulhatta az intézetben működő szakmunkás képzőiskolában és annak tanműhelyeiben. Én a gépi forgácsoló vasesztergályos szakmát választottam, emellett a zenés szakaszba jelentkeztem, ahol hangszeres zenét tanultam, és klarinéton játszottam az intézet fúvós zenekarában. Hú, az nagyon szuper lehetett. Milyen zenei élmények értek téged az Aszódi Javító Intézetben itt gyerekkorodban még? Hát akkor már lassan 16 éves lettem. Ja, hogy tínédzser voltál. És így a gyerekkor vége fele jártam. Kitágult az érdeklődésem, és az is a zenetanulás is komolyan érdekelt. A klarinét mellett oboán és fagotton is tanultam, és ez kifejezetten pozitív, kellemes élmény volt a számomra. Egy érdekes, összetett feladat. Egyrészt elsajátítani a hangszer kezelését, használatát, másrészt megismerni, megtanulni különböző zenedarabokat, indulókat. Mert hiszen itt egy 32 tagú fúvós zenekar volt 15-17 éves kamaszfiúkból. A hangszer használatának elsajátítása után elkezdődtek a zenekari próbák. Külön a prím, külön a kíséret, aztán jött együtt az összpróba. Hát ez mind jelentős kihívás volt, ami teljesen lekötött. Odafigyelést, fegyelmet, elszánt kitartást követelt. Amikor sokunk egyéni teljesítményéből sok gyakorlás után kialakult az egységes egész, az nagyon impozánsan hatott. Hatásos volt, amikor 32 hangszer megszólalt egyszerre, és katonás erővel harsant fel egy induló, vagy játékosan csendült fel mondjuk Weber bűvös vadász operájának egy fúvós zenekarra átírt betétszáma. Ez tényleg csodálatos élmény lehetett a számodra. 32-en zenéltetek egy zenekarban? Igen, 32 tagú volt a fúvós zenekar, ez általában összevetve az ottani katonai helyőrség fúvós zenekarával pontosan olyan méretű, létszámú fúvós zenekar volt a miénk is. Egyébként állandóan rivalizáltunk egymással. Már milyen értelemben? Hát eljártunk az országba különböző fúvós zenekari fesztiválokra, versenyekre, május 1-én zenés ébresztőt adtunk a városba, gondolom nagyon örültek neki a polgárok, hogy hajnalba nem hagytuk őket aludni, reggel 6-kor már ott szólt a fúvós zene az utcákon. De jó lehetett. Később is zenéltél még, amikor már nem az intézetben éltél? Az intézetből kikerülve még mintegy 10 éven át játszottam szaxofonon, klarinéton, saját együttesben, különböző tánzenekarokban, de miután a zenész élet egyre nehezebben volt összehangolható a családi életemmel, nehéz szívvel ugyan, de abba hagytam a zenélést. Pár évig jogi tanulmányokat végeztem az ELTÉn, majd a Moholy stúdióban folytattam képzőművészeti tanulmányomat. A 70-es években elkezdtem festeni. Hát akkor jogász is vagy? Hát én nem vagyok jogász, csak bot csinálta jogász. Miután jelesen érettségiztem, kitűnően érettségiztem, mindenáron rábeszéltek, hogy valahova menjek tovább tanulni minden körülmények között. Szívesen mentem volna a bölcsészkarra, mert a tanári pályát nagyon tiszteltem, a tanáraimat nagyon szerettem, de hát akkor éppen nem volt lehetőség rá. Így aztán a jogi karra felvételiztem, felvettek. Nem bántam meg, mert sok olyan dolog van, amit az ember végig tanul egymás után többször is, mondjuk a történelmet. Végig tanultam általános iskolába, gimnáziumba,
végig tanultam a zene vonatkozásában a zenetörténetet, és itt most a jogtörténetet. Érdekes volt, amíg a római jogot tanultuk, állami jogot, önkormányzati jogot, magyar állami jogtörténetet, nemzetközi állami jogtörténetet. Ezek mind-mind érdekesek voltak, és úgy gondolom, hogy ezek az embernek az elméjét is csiszolják, hogy foglalkozik vele, hogy tanulja, még ha nem is marad meg belőle később semmi, vagy csak nagyon kevés, akkor is más lesz már a gondolkodása, az észjárása annak, aki mindezt végig tanulta, végig tanulmányozta. Tehát addig, amíg ilyen tárgyak voltak, addig jó volt, csak hát aztán hamarosan elkezdődtek a marxizmus, leninizmus, meg a tudományos szocializmus, meg a termelőszövetkezeti jog, meg ilyenek, hát az állandó vitáim voltak. Szóval végén megkérdezték tőlem, hogy mit keresek én ott egyáltalán. Hát akkor én is megkérdeztem magamtól, és hát az volt a válaszom, hogy szépen abba hagytam az egészet. Amikor először megláttam az egyik számomra igazán elképesztő festményedet, teljesen véletlenül, valamikor még tavalyi év elején, 2023. januárban, azonnal tudtam, hogy egyrészt transzcendenst ábrázolsz. Másrészt arra gondoltam, hogy egészen különleges művész lehetsz. A transzcendenst ábrázoló festészetedről sajnos nem volt tudomásom azelőtt. A hangszín szinesztézia a kiváló művészek legkülönlegesebb tulajdonságai közé tartozik. Akik ilyen képességgel születnek, azok bizonyos színeket látnak, amikor bizonyos hangokat hallanak. Például a világhírű szinesztéziások közé tartozik Liszt Ferenc is. Amikor Weimarban karnagy lett, és a zenekar kezdetben azt hitte, hogy Liszt Ferenc csak tréfál, amikor arra kéri őket, hogy játszanak kissé kékebben, vagy hogy vegyék figyelembe, hogy az adott hang sötét lila, akkor ugye senki nem értette őt, hogy miről beszél. Később derült ki, hogy a zeneszerző valóban látta ezeket a színeket. Pár évvel ezelőtt fordultál a metafizikai transzcendens ábrázolása felé, ahogy az első hosszabb interjúban is elmondtad. Ez hogy történt? Hát amikor a pályám során eljutottam oda, hogy a szándékot, ha nem lefesteni, hanem kifejezni valamit, a magaménak éreztem, akkor terelődött a figyelmem ismét a zenére. Miután érdekesnek találtam egy-egy zenedarab hangulatát kifejezni a festészet eszközeivel. A klasszikus komoly zenét is ekkor fedeztem fel a magam számára, ahogy önmagamat kerestem a festészetemben. Elkezdtem megismerkedni különböző híres klasszikus zeneszerzőkkel, zeneműveikkel, hogy olyan szép dallamokat fedezhessek fel, amelyek számomra érdekesek, amik megérintenek, és amelyek segítségével ki tudom fejezni a különleges zenei hangulatot a képeimen. Kezdetben nem is konkrét zeneművek foglalkoztattak, hanem általánosságban a zenei műformák jelentése, hangulata, például szimfónia, toccata, fuga, adagio és így tovább. Úgy indult, hogy azt a hangulatot igyekeztem kifejezni a munkáimon, amit az egyes zenei műformák takarnak. 11 darab ilyen festményem született. Mielőtt átértem az elmúlt pár évben általam kiválasztott konkrét zeneművek képi megjelenítésére. Ezekből eddig 10 képet festettem. Ezek klasszikus zenedarabok, amik engem megihlettek. Talán a zene világából megszülető transzcendens megjelenítő festészet lesz pályafutásomnak az utolsó szakasza. Remélem, hogy ezzel valóban új értéket adhatok hozzá a magyar és az egyetemes művészettörténethez. Most itt azt szeretném megkérdezni, hogy
Van esetleg egy legkedvencebb zenei műformád? Végül is mindegyikből festettem, már nem igazán tudnék legkedvencebbet nevezni, de legalább leginkább az ilyen impozáns jellegű zenedarabok, mint például a Sors szimfónia. Hát az egy nagyon komoly, mély emberi mondani valókat hordoz, úgyhogy az akkori világ nyomorúságos körülmények között élő embereinek az életét jeleníti meg, azt a légkört, amiben dolgoztak, küzdöttek, éltek, és hát ahogy a sors bánt velük, és hát valójában a vezérmotívuma ennek a zeneműnek, ez a titititál, ez a zeneszerző szerint ugye azt jelenti, hogy így kopog be a sors az ablakon. Úgy tudom, hogy az intézetben 5 évvel ezelőtt kiállították az egyik alkotásodat is, a Petit Flirt, a kis virágot. Ezt megkérdezhetem, hogy hogy született? Hogyan jelenik meg a transzcendens ezen a képen? 2019-ben állították ki más képeimmel együtt az intézet 135. évfordulóján. Itt olyan időket emlegetünk már, hogy szinte az ember azt se tudja, hogy hol van. Hirtelen hol vagyunk, igen. 135. évforduló, én már 83 éves vagyok. Tehát 2019-ben volt a kiállítás, ott a Aszódi Intézetnek a nagy termében voltak a képek kitéve, ahol a rendezvény is volt, és hát végül is ez a kép tetszett meg Puskás Péternek, az intézet igazgatójának, így aztán ott találta meg a végleges helyét az ő irodájának a falán. A Petit Fleur egy klarinétre írt szép zeneszám, amit már az intézetben is sokszor eljátszottam magamnak. A képen egy kvartett és 2 táncoló pár jelenik meg kissé átírt, stilizált formában, egy elvont környezetben, színfoltok között, amelyek az emlékezetünk fájtlán át akár virágok jelei is lehetnek. Ebben a metafizikai térben, ami létrejött a képen, ismétlődik újra az oly sokszor átélt jelenet, miközben szól a klarinét, immár örökkön a transzcendens időben. Nagyon szépen köszönöm, István bátyám, hogy most újra bepillantást engedtél számomra és az érdeklődők számára az intézetben töltött éveid hangulatába, a kezdeti zenei élményeidbe, amelyek mára a zene, a filozófia és a festészet egészen egyedülálló összefonódását eredményezték páratlan remek műveidben. Csodálatos volt megint ez a beszélgetés veled. Nagyon köszönöm neked. Hát jó magam is köszönöm az érdeklődést is, és azt, hogy megjelenhet mindez az érdeklődő polgárok előtt. Talán valami nyoma marad bennük, megfogja őket is ez a történet. Még egyszer köszönöm szépen.